Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, hogy telt a hétvége, volt-e nőnapi köszöntés, vagy csak gondolatban. Úgyhogy hozzá is kezdünk, megnézzük akkor azt, hogy mi a helyzet vele, mit lehet tudni róla. Ez a kérdés most, hogy van ő, mit lehet tudni róla. Mit lehet tudni róla? Hát úgy látom, hogy belebetegszik a vágyakozásba és a féltékenységbe, és hát ha nem is mondott szenvedélyes szavakat, de legszívesebben mondana, bár az is lehet, hogy akiknek ez szól most, nem biztos, hogy mindenkire érvényes, ott a félelme, a féltékenység, a szavát szegés, ezért nem nagyon tud nem nagyon tudja úgy kifejezni azt a vágyait, ahogyan azt ő belsejéből szeretné, de megnézzük, hogy akkor mire vonatkozik ez a vágy, úgyhogy a betegségre kérnek szépen, hogy mi az, amitől ő betegszik. Talán attól, hogy a hiánytól, amit ő, tehát hogy csak vágy marad az, amit ő szeretne, és tulajdonképpen az is lehet, hogy itt azért van itt a veszteség élménye neki, mert nem mer hinni. Nem meri elhinni egész egyszerűen, hogy az ő kívánsága valóra válhat. És itt az előbb azt mondtam ugye, hogy ha kimerné mondani, és már ott is ennek az energiáját éreztem, hogy egyszerűen még abban sem biztos, hogy ő kívánhat-e ilyet. Na és akkor nézzük meg itt a féltékenységet, hogy ezzel kapcsolatosan mit lehet tudni. Hát kívánhat-e ilyet? Hát bizony lehetséges, hogy itt olyan nagyon nagy változást kellene neki megtennie, ami pillanatnyilag ezt a gondolatot reálisnak tünteti fel az életében, hogy ő nem is kívánhat olyat, amire ő vágyik valójában, mert és akkor itt most két akadályozó tényező is lehetséges, vagy legalábbis ami őt akadályozza a fejében. Az egyik az lehet az, hogy az a személy, akivel kapcsolatosan neki vágyai vannak, az talán érettebb, idősebb tőle. A másik akadály az lehet pedig egy olyan kapcsolatnak a lezárása magában, ami pillanatnyilag őt megakadályozza abban, hogy ő egy új kapcsolat felé, vagy egy más jellegű kapcsolat felé nyisson. És ez lehet a háttérben annak, hogy ő még azt sem engedi meg magának, hogy ő igazából vágyjon. Tehát, hogy így nem hiszi el azt, hogy ő vágyhat, hogy ő neki ilyen szerencséje van az életben, most ez jön, hogy ő ilyenre, hogy ezt ő megkaphatná. Tehát, hogy a vágyainak hát igen, na ez az, amikor a saját vágyainkat is korlátozzuk, mert hogy azt hisszük, és akkor az a hitrendszer, amit a szülőktől hozunk, hogy maradjál te csak itt ebbe a faluba, ne menjél te, ne a nagyvilágba, mert még mindenki visszajött, aki elment, aztán hol nézd meg, hogy jött vissza, szóval ez a típusú hozzáállás, persze nem kell mindenkinél ugyanennek a szövegnek lenni, de a hozzáállásnak a típusa, tehát, hogy ilyesmiket lehetett hallani, nem biztos, hogy te hallottad, nem biztos, hogy neked szólt, vagy neki szólt gyerekkorában ez a mondás, hanem hogy másnak, és akkor ezt így elültette magában, na így keletkeznek a belső gyermeksérüléseink,
hogy elültetjük magunkban ezt az alapigazságot, hogy jobb, ha nem változtatok. Ugye van az a mondás is, hogy játutat a járatlanért el ne hagyd, hát de akkor hova fejlődött volna a világunk, hogyha ezt így mindenki betartaná. Én úgy módosítanám ezt a mondást, hogy nagy körültekintéssel, de azért kell a bátorság a változtatáshoz, és például a mostani energiák az pont ezt ösztönzi, illetve azt mondjuk úgy, hogy ha nem lépünk, amikor kellene, akkor meg megbüntet érte, és akkor csodálkozunk, hogy rosszul mennek a dolgaink, de valójában ott csak az van, hogy vannak olyan energiák mindenkinek az életében, amikor lépni kell, és ha mi mégis túl óvatoskodjuk az egészet, akkor viseljük a következményeit. Na és akkor nézzük azt, hogy mit gondol a nézőről ez a szeretett kedves, mert hogy az a célja tulajdonképpen. Megnézzük, hogy mit gondol rólad, tehát a nézőről mit gondol ez a személy. Mit gondol a nézőről ez a személy? Hát gondol, ez egyértelműen gondol rád. Ez a személy, ez a szeretett kedves egyértelműen rád gondol, időről időre, kitörölhetetlenül ott vagy a gondolataiban, eszébe juthat az is, hogy ő akár fájdalmat okozott neked, eszébe juthat az is, hogy emiatt te szomorú vagy, de az is eszébe juthat, hogy túl értékes vagy ahhoz, hogy ő megérdemeljen téged, és ő neki emiatt hátra kell téged hagyni, mert ő, és akkor itt az előbbire válaszként meg is jön az előbbi gondolatmenetre, hogy ő még azt sem engedi meg magának, hogy vágyjon rád, mert túl értékesnek tart. De megnézzük akkor ezt a tolvajt, hogy ezt jelenti-e valójában, vagy esetleg mást. Hát itt például a reménytelenség is közrejátszik, tehát ugyanennek a másik nézőpontbeli változata, amit az előbb elmondtam, hogy a találkozások sem jönnek össze, vagy nem úgy, ahogy ő gondolja, illetve ha össze is jönnek, akkor azt ő maga előtt is úgy csinálja, hogy titokban csinálja, tehát titokban gondol arra a titkos vágyaira veled kapcsolatosan, tehát itt nagyon is az látszik, hogy amit az előbb elmondtam, abban bizony neked nagy szereped van, hogy ő még rád, vagy veled kapcsolatosan vágyni sem mer dolgokra, és akkor itt a szomorúságra kérnék szépen még, hogy mi ez a szomorúság. Hát bizony itt akadályozó tényezők is lehetnek a háttérben, mint ahogy az előbb is már mondtam, hogy lehet, hogy itt egy olyan kötelék van benne neki az életében, amit a múltból hoz, és ami bizony odaáll kettőtök közé, és nem hagyja, hogy itt benne egyáltalán a vágy megfogalmazódjon, illetve megfogalmazódik, de aztán le is beszél róla magát, mert olyan tapasztalatai vannak, ami alapján azt mondja, hogy hát ez itt minden hazugság, és ezt nagyon nehéz elfogadni, és itt még az is jön, hogy aki egész életében olyan környezetben élt, hogy őt mindig bántották, hogy ő neki mindig rossz kapcsolatai voltak, akkor amikor megérkezik hozzá egy olyan kapcsolat, amire ő vágyott, akkor nem tudunk szintet lépni. Nem tudunk ahhoz a kapcsolathoz úgy viszonyulni, mert nem hisszük el, és ez mindenkire érvényes, rá is, de most itt a nézőkre is érvényes ez, hogy ezt így
talán eszükbe jut, hogyha majd megérkezik egy olyan kapcsolat, hogy ott nekünk a régi sémáinkat, a régi félelmeinket, aggodalmainkat, azt úgy kell hátra tenni, mint a pillanat, tehát hogy így nem foglalkozunk azzal, hogy majd ez is ezt csinálja velem, vagy ezek, tehát ezek a kétségek, amikor megfogannak, akkor azt rögtön félre is kell söpörni, ugyanis amikor érkezik valami rendkívül jó dolog, akkor engedjük meg magunknak. Persze, legyünk résen, és amikor először így azt tapasztaljuk, hogy másképp viselkedik, mint ahogy előtte valaki, akkor ott már legyen gyanús, hogy ez egy traumás kötés lesz az ő részéről, és előtte csak egy beetetésként volt az a nagyon szuper viselkedés, de ha nincsen ilyen, akkor viszont merjük feltételezni, hogy az égiek ajándékoztak meg bennünket, és tesztelnek, hogy elmerjük-e fogadni valóban a jót, mert bizony ezt sem tudjuk elfogadni, ehhez is nagyon sok önmunka szükséges, hogy képesek legyünk váltani, és lehet, hogy közben váltottunk, csak nem vettük észre, és akkor megérkezik egy ilyen szuper jó kapcsolódás, és nem merjük elfogadni. Hát ő most ilyet él meg, vagy legalábbis ennek a jeleit mutatja, ezért is mondtam el, hogy ha valaki más is hasonló helyzetben van, akkor tudja, hogy ez ezért van így. Na, megnézzük akkor azt, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző iránt, mit érez. Mit érez iránta? Mit érez iránta? Mit érez iránta ez a szeretett személy a néző iránt? Hú, hát nagyon nagy szerelmet érez, azt látszik. Ugye, amikor kimondtam, hogy mit érez, és akkor kihúztam a szerelem lapját, ráadásul a levéllel, hát ő egy nagyon is megfontolt, nem ilyen hirtelen fellángoló szerelmet érez, hanem egy olyan nagyon is megfontolt szerelmet, ugyanakkor ez őt megrémíti, megbetegíti, nem tud vele mit kezdeni, mert ugye már itt és megint visszautalok arra, hogy az elején, hogy ő ezt elképzelni sem tudja, hogy ő neki ilyen kijár, megérdemli egyáltalán. És ugyanakkor azokat a gyermekkori dolgait kellene itt neki hátrahagyni, berögződéseit, hogy őt mindig elütötték a kehelytől. Tehát ő sosem kaphatta meg azt, amire vágyott. Ezt a berögződést kell hátrahagyni. Amit az előbb is mondtam, hogy nem mindig tudunk szintet lépni ahhoz, amit kapunk a sorstól, és ez nagyon fontos lenne, hogy ezt megtanuljuk. Na, megnézzük még itt a betegséget, hogy miért van ő így. Miért van ő itt ilyen helyzetben. Akár az is lehetséges, megint csak a múltbeli tapasztalatait elővéve, hogy ez csak egy átmeneti dolog, hogy ez csak egy részedről egy szeszély, ami aztán elmúlik. Mint ahogy mondtam, lehetséges, hogy ő neki ez a tapasztalata, és nem tud lépést váltani. Na, megnézzük még itt a tolvajt. Hát ugyanaz, mint így legalábbis ez a kettő az ugyanolyan sorrendben jött ki, mint ott az előbb, tehát ott újra és újra megpróbálja az egészet hátratenni magában, háttérbe szorítani, eltitkolni maga elől, nem foglalkozni vele, de ott van az a találkozás iránti vágy benne, és ott van vagy az, hogy te, mint ahogy mondtam, idősebb vagy van még valami olyan
olyan energia az életében, ami ezt a kételkedést, ezt a kétséget ébren tartja benne, és nem élvezi ki azt a mély érzelmet, ami ott van. Tehát ami miatt nem engedi meg, hogy nem engedi meg magának azt, hogy olyan nagyon szeressen. Nem engedi meg magának, egész egyszerűen. És ezt minden másra is le lehet vetíteni, nem csak itt az érzésekre, és ezt érdemes ezen elgondolkodni a saját életünkben mindenkinek is, hogy mi az, amit nem engedünk meg magunknak, mi az, amit azt gondoljuk, hogy nekünk nem jár, vagy mi az, amit azt mondták, hogy nekünk nem jár, és az hogyan hat az életünkre. Na most megint egy kis belső gyermekgyógyítást mondtam, ezeket a kérdéseket újra és újra és újra, utálatig hangoztatni addig, ameddig már semmi nem jön fel, de az hetek, ameddig minden nap ezt meg kell kérdezni, mert addig biztosan fog jönni, és feldolgozás után is. Na, akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a néhány nap, a következő néhány nap, és legfeljebb egy hét ezzel a szeretett kedvessel. Mire számíthat a néző ettől, ez a kérdés akkor, hogy mire számíthat a néző a következő néhány napban, egy hétben ettől a szeretett kedvestől, mire számíthat? Mire számíthat? Hát lehet, hogy kifejezetten arra használja fel ezt a következő időszakot, hogy ő megerősítse magában azokat az érzéseket, amit irántad érez, és az előtörő kétségeket, kételkedéseket, azokat ő kezelje magát. Tehát megtanulja legyőzni, tulajdonképpen ez a kezelés, ez azt jelenti, hogy megtanulja azt a kis ördögöt, ami bennünk szokott úgy duruzsolni, hogy te nem érdemled meg ez neked túl jó, ilyen már biztos mindenkivel előfordult, hát vele is ilyesmi fordul elő, és akkor ezt a következő időszakban ő ezzel fog, hát úgymond küzdeni magában, hogy ezt legyőzze. És csak ennyi kell, tehát a szándék kell, én mindig szoktam mondani, van is ilyen meditáció, illetve meditációs technikám is, amelyik nem azt a hagyományos módon kell meditálni, hogy akkor menjél le alfába, tétába, vagy akárhova, mert szerintem abban nagyon kevesen tudnak, mert túlságosan hangos az egónk, a gondolatunk, hanem a szándékkal dolgozunk, és akkor a szándékkal tudjuk megváltoztatni a dolgokat, és itt ez tulajdonképpen itt is ez történik, csak nem annyira tudatosan, mint ahogy például a meditáció van, amit én is csinálok, hanem ilyen ösztönösen, és ez a lényeg, hogy szándékkal tudjuk megváltoztatni, illetve szándékkal tudjuk kérni az égi támogatást. A bíróra kérnék szépen még, hogy arról mit tudhatunk meg. Itt lehetséges, hogy az is szerepet játszik az ő gondolatvilágában, illetve a következő időszakban, hogy a pénztelenség miatt, most így jött ez a kifejezés, hogy a pénztelenség, az anyagi nehézségek miatt az is előtör benne, nem csak a régi minták, hanem az anyagi nehézségek is, és talán ennek is szerepe lehet abban, hogy ő erősebben próbálja a szándékával megváltoztatni az eddigi berögződéseit. Még itt az üzenetre kérnék szépen. Lehetséges, hogy
pénzért imádkozik, és próbálja figyelmen kívül hagyni a sikertelenségeket, de mint ahogy szoktam mondani, ha például ez az imádság, a pénzért vagy bármi másért imádkozunk, ha megnevezzük konkrétan, hogy mit szeretnénk, akkor az lehet, hogy ellentétes az isteni akarattal, a teremtő akaratával, és olyankor az hát pontosan ellentétes hatás vált ki. Tehát, hogy így ezért szoktam javasolni, hogy inkább azért fogadjuk el, hogy mi az, amit a teremtő akar, és csak ha imádkozunk, azt kérjük, hogy legyen meg az ő akarata is. Minden történjen úgy, ahogy történnie kell, és mi elviseljük, elfogadjuk, bármit ad. És itt nagyon lényeges az elfogadás, mert ebben az imában benne van a kérés és az elfogadás is. Ez a törvény, egy nagyon erős törvény, amit kevésbé hangsúlyoznak. Én az elengedés élő bejelentkezésen erre próbálok ott is nagy hangsúlyt helyezni, mert nem szoktuk elfogadni, felülbíráljuk. Egész egyszerűen, ha nem úgy kapunk dolgokat, ahogy azt szeretnénk, akkor felülbíráljuk, és azt hisszük, hogy a Jóisten nem szeret bennünket. Pedig az ő mércéjével pont azt kapjuk, amire nekünk szükségünk van. Ja, hogy a miénk más, hát akkor legyen bennünk annyi alázat, hogy tudjuk, hogy az ővé a fontosabb. És itt ez lenne a fontos, ez lenne a cél, hogy ezt ő is meglássa, de pillanatnyilag nem ezt mutatják a lapok, hanem azt, hogy olyanért imádkozik, ami nem biztos, hogy ez lenne a jó, de hát majd kiderül. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót újra és újra, és köszönöm a lájkot és a feliratkozást, meg a kommenteket is, és ha nem válaszolok néhány napig, akkor kérem a türelmeteket, mert bizony néha előfordul velem, hogy elfáradok, illetve rám ugyanúgy hatnak ezek az energiák, nekem ugyanúgy van dolgozni való feladatom, mint nektek, és én teszem is, és amikor ez túlságosan sok, vagy túlságosan sok időt, energiát vesz ki tőlem, akkor valamit félre kell tennem, és akkor inkább ez az, mert hogy a saját fejlődésem azért születtem, én azt tartom elsődlegesnek. Úgyhogy köszönöm a türelmeteket és a megértéseteket. Egyébként meg mindenki tapasztalhatja, hogy nagyon gyorsan szoktam reagálni, igyekszem gyorsan intézni a dolgokat, de ha ilyen van, akkor az azt jelenti, hogy éppen most más a feladatom. Úgyhogy köszönöm, és akkor amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, türelmet és bizalmat, hitet. Sziasztok!